Vivien Fable, Ezüst Egér, 23. rész. A szerelmi történet felidézésének végére ért, talán a legvégére. Úgy érezte magát, mint a kivetették volna az űrbe. Kiüresedett, sötét, súlytalan semmiben lebegett. Ki akart jönni a kínállapotból? Rákattant az egér dologra. Bármi mást megbeszélhetett volna a doktorral, ám ilyesmivel Adonis alig ha lett volna bölcs tanácsadó. Egyébként is, ez az ő ügye, neki kell megoldania. De mit? Hát nem tudja. Mi következhet ezután? Egeres tárgyakat fog gyűjteni? Egérformájú sajtbúrát, teáskannát, vécékefetartót? Nyakába egérmedált lógat, és ezentúl egér mintás ágyneműben alszik? Kicsit hasonlított az őrületre, amit érzett. Felszerszámozta keltát, és ráhagyta, merre menjenek. Ilyenkor rendszerint felnyargaltak a nimfazuhatakhoz, vagy köröztek egy mámorítót a margarítás mezőn, amelynek mindörökkön ez lesz a neve, holott az év emeszakában a margit virágok még nem nyíltak, bimbóikat hízlalva szerényen megbújtak a nyurguló száró fűben. Egyébként is, azon a helyen Grácia még sosem látott olyan tékozló virágzást, akkora szirompompát, mint tavaly. Szerette volna, ha a hatalmas terület ez évben is vakító, fehérellő hómezővé változik, egyszer, mint tartott is attól, hogy feltámadó emlékeibe jócskán belehal. Ugyan már, az a rét csak egy kaszáló. Margaréta virágzás után a füvek bokrossá kövérettek, megkalászosodtak. Ekkor a szerelem szőnyeget learadták, pálákba porciózták, és az ő szíve télhosszat haldoklott, hiszen a lovak a múlt nyári virágokból és fűekből szárított szénát harabdálták. Leheletük, az egész istálló és a tárolók ettől illatoztak, minek éreztén ő akkor is hallotta a Princess of the Universe lázas lüktető himnikus zenéjét, a tücsköket, a sárgarigót és a Be My Love-ot, ha süketté akart válni rá. Nem csupán hallotta, de érezte is Glendont, és a férfi hiányának kínja némelykor annyira feldühítette, hogy egy idő után képes volt egyetlen lendületes hajítással a kemény fa ajtóba állítani a vasvillát. Olykor megtorpant kelt a boxánál, és a fél ajtóra könyökölve figyelte, amint a fekete mén jó ízben szálazza a füvet, amelyen ő nemrég Glendonnal nyargalászott, hevert, kedvesezett. Így tehát bármerre is jártak a lóval, a környék legkülönfélébb pontjain emlékek tengere várta, hogy szúrós, fájós, seppfeltépő gyötrelmeket okozhasson neki. Kelta ezúttal nem érte be a vízeséssel és a margarétás mezővel. Az erdőn át a gyöngyfüzérszerű partszakasz irányába indult. A lány továbbra is engedte, hogy tegye a dolgát, hogy próbálja meg átadni a neki szánt üzenetet, vagy bármi egyebet, amit hozott, amikor eljött azon a karácsony környéki napon. Megnyitotta érzékeit, abban bizakodván megérti majd a jelet, és nem először fájlalta a fajtája által elveszített ezoterikus tudást. A fekete mén a bambuszligetes kertben álló ház felé tartott. Néhány pillanatig elidőzött a karvastagságú bambusztövekből épített kapunál, majd tovább lépdelt. A kerítés sor végénél talált keskeny sétaúton, a tengerőből szegélyére ügetett. A zöld, lumpsapkás sziklatömbökkel tórendszerré tagolt tenger lustán paskolgatta a kőmorzsaléktól fehérlő, elhagyott partot. A napfényt felhők szőrték opálosan sejtelmes fényfátyollá. A kert végét oltalmazó terméskőfal és a benti növényzet takarásában álló házból csupán egy-egy tenyérnyi fehér folt az öböl nyúlvány fölé emelt hidacskából egyetlen korlátrészlet látszott. A hosszú ideje nem nyírt, haragosan zöldelő fűszálak végei áttetszőnek tűntek a különös fényfátyolban, és úgy hajladoztak, táncoltak a frissítő szélfúvásban, akárha a tenger hullámzást utánoznák. Rövid szemlélődés után Kelta visszafordult és hazaindult. Később Grácia madárijesztő kiállításra látogatott Adonis doktorral, ugyanis a szomszéd faluban néhány esztendeje kitört a bejárati ajtókultusz. A népesség abban vetélkedett egymással, ki tud szebb, egyedibb, színesebb, vagy éppenséggel vadabb, netán meghökkentőbb ajtót állítani házának frontjára. Válaszképpen a közeli helység lakosai hosszas fejvakarás után úgy határoztak, ők a postaládáikat egyénítik meg a versengésben,
így aztán a jújúj zöld, a merőfényes buborékból lévő, valamint a katedrálishoz illő bejáratok után megszülettek a gólyaformájú leveles ládák, melyek a csőrükbe vették a küldeményt, meg a kutyafazonúak, ezek a farkukat is tudták csóválni. Továbbá született még levélhajó, levélszekér, levélkomód és hírlapzongora. Atmosz népe lázas fejtörés végén elvetette, hogy tarkábbnál tarkább kerti üveggömbök versenyeztetésével kapcsolódjék be a nemes hadviselésbe. Nem. Pipáljuk le, vágjuk zsebre, sikáljuk el a szomszédos populációt madárijesztőben. Úgy is lett. A hajdan volt szép napok izgalmait alig kipihent községlakók tervrajzokat gyártottak, szétnéztek a pincében, padláson, csűrben, idős rokonok sufniaiban. Konziliumot tartottak kovácsokkal, asztalosokkal, majd hónapokon át rejtélyeskedtek, furtak, kopácsoltak, faragtak. Az elkészült műveket kihelyezés előtt a piasztéren állították közszemlére. Első ránézéssel látni lehetett, hogy a gyümölcs tolvaj és madárijesztők kenterbe verték az ajtókat, postaládákat. Készült például hatalmas kondorkesejű, tátott szájú, villogófogú, böhöm macska, zordonás tanerő pálcával, Pityke atya mása, levegőbe szúrt mutató ujja, óriási méretű fogcsattogtató barack, ragadozó szőlőfürt, vadász puskával, ez időnként felemelte és elpukkantotta flintáját. Róka vonta télapószán, cserkelő Dracula, serif közrendőr ablakba szorultam, a humánus alkotás célja nyilván az volt, hogy a seregélyek röhögtükben kieltsék a csőrükből, amit elcsentek. Készült továbbá klasszikus szalmabábú, ám rockerült az égben. És még egyszer ugyanez, de végtelenített szalagon technó légfelapácsozó magnóval. Részt vett meg a megmérettetésben madárijesztő léghajó, embermagas, támadó mókus, szárnyait lengető vadászbombázó, kardját lóbáló keresztes vitéz. A fődíjat a tolvaj hökkentő nevezetű alkotás nyerte. Ez a fából és szalmából létrehozott figura vidangosan arcba húzott sapkát viselt, szájzugában csikparázslott, az elrettentő hatást terebélyes lóden kabátja szárnyainak ütemes nyitogatásával érte el. Adonis hangosan eltűnődött, legközelebb a serif által helységszerte előszeretettel alkalmazott, dermesztően egyhangú, továbbá unalmas kinézetű fekvőrendőröket kellene képzelet dúsabbá varázsolni, mert esztétikailag csöpet sem mindegy, milyen úttes dudoron harapja el a nyelvét az ember. A polgármester menten ki is hirdette, nyár végén fekvőrendőr kiállítás lesz. A populáció nyomban töprengésbe mélyedt, és hamarosan megindult a vadlicitálás. Fekvőtehén, fekvőbirka és fekvőszamár okvetlenül készüljen, erre tájt az igen népszerű, és még a fekvőpásztor is hiteles lenne. Néhányan az ellenségeik rosszakaróik felbuckásításán törték a fejüket. Elsőprően sokan javallották a fekvőpómnál és a fekvődorszet alkalmazását. Grácia Navarra nyomozóra gondolt, ám de hallgatott. Némelyek fekvőnőben képzelektek, úgy vélvén nem ártana erotikus sztikhet cseppészni a szürke aszfaltra. Ugyancsak sokan tartották szükségesnek fekvősör és fekvősült krumpli kihelyezését. Sheriff fekvő gumibotot, fekvő bilincset és fekvő bírság cédulát ajánlott. Ha már itt tartottak, a közelgő jelmezbál is szóba került. A lány és Adonis zúgó fejjel menekült az ötlet özönből. Beültek egy sörre a Halloweenbe. Aznap country est volt soron, így aztán vacsorára is maradtak. A gyógyász felvetette, hogy együtt töltetnék az éjszakát, ezúttal nála, az ő házában. Ne haragudj, szólt a lány, nem lehet, soha többé nem lehet, nem vagyok szerelmes beléd, így egyikünknek sem jó. Másképp sem válságtalan, felelte a férfi. Mi van a rengeteg hódolóddal? Múltkor rájt hajtott egy 110-es mellizmú orvosnő. Ő sem jött be? Mi a baj vele? Persona non grazia. Ez a baj vele, valamint másokkal. Hozzád visz a lábam, a fejem és a köztes részek is. Mélyérzésű, nem szenvedélyes ember vagyok. Legalábbis érzelmeimet nem tudom olyan virtuóz módon kimutatni, mint szeretnéd, mint ő. Rendben. Nem próbálok rábeszélni magamra. Most eléggé szíven szúrt állapotba kerültem. Erre a helyzetre mondják, hogy a pillanatok öregítenek, nem az évek. Az utolsó szó jogán megkérdezem, mi váltotta ki a döntésedet? Amikor Glendonnal egymásba gavajodtunk, ő meg sem érintett, amíg nem beszéltünk veled. Most megint azt kérte, hogy tisztázzam veled a helyzetet.
Aszmán szemöldöke magasra szaladt. A világos kék szempár még haloványabbá vált. Ezt üzente? Kivel? Keltával. Tehát Keltával. A doktor átnyúlt az asztal fölött, megérintette Grácia karját, pontosabban a csuklóját, azon belül a pózust tapintotta ki. És a ló milyen módon közvetítette az üzenetet? Szépen kérlek, hőmérőt ne dugja számba. A fenekedre gondoltam. Nem őrültem meg, Adonis. Hát pedig, úgy észlelem, túlzásba vitte a meseírást, lovacskázást. Mit szólnál, ha elutaznánk valahová pihenni? Na persze, külön szobában aludnánk, épp csak ott lennék melletted, mint egy báty. Vagy pedig menj egyedül, szedd fel egy pasast, aki nem sorozatgyilkos, nem biszexuális, se nem aberált. Na és persze jobban felizgat, mint én. Túl kell jutnod Glendonon. Grácia két kézre ölelte a sörös korsót, ivott egy hosszú utat kortyot. A bársonyos, trap, habbajusz nyelvehegyével kanyarította le a szája széléről. Csettintett, és így szólt. Olvastam az újságban, hogy egy tavaly történt légi baleset után háromnegyed évvel megkerült a lezuhant gép egyik utasa. Az illető teljes amnéziában kószált a világban. Csövezett, híd alatt hált. Rendőrök szedték össze egy utcai balhéban. Új lenyomatot vettek tőle, mire a számítógép kimutatta a személyazonosságát, ugyanis egykori katonaként szerepelt a nyilvántartásban. És azt is kidobta a program, hogy ez az ember halott, odaveszett a katasztrófában. A lesoványodott férfit hazavitték a családjához. Jelenleg orvoshadak dolgoznak azon, hogy visszatérítsék az emlékezetét. Szemen szeret hídlapi kacsa, mint az ikertestvéreit az anyamében felfajló, kifejlett magzat és a többi marasság. Sírva kérlek, ne fanatizáld magad ilyesmikkel. Ha így folytatod, tisztára golyó leszel. Reggelig mesélhetnék becsavarodásos eseteket. Amelie talán golyós Mick Jaggerrel? Hát úgy fogalmaznék, hogy alaposan felül emelkedett a valóságon. Az újságnak eszébe jutott egy másik eset is, régebről. Egy földrengés után másfél évvel bukkant elő egy holtnak hitt férfi. Ő is amnéziás lett a háztörmelék alatt, azután elkoborult a kavarodásban, és rengeteg időbe tellett, mire visszanyerte az emlékezetét. Ekkor szépen fogta magát és hazasétált, vagyis megkereste a családját. Grácia, te is tudod, hogy az angyalöbből csak is úszva lehet kijutni. Kizárólag az esetben, ha a kiúszó épp, erős és egészséges. Ő pedig minden lehetett a zuhanás után csupán épp, erős és egészséges nem. Glendon a varázs ereje teljében volt. Adonis felszűkölt. Többnyire álmatag tekintete ezúttal éberen fürkészte a lány arcvonásait. Kétségbe ejtesz, ilyeneket az első megrendüléskor sem beszéltél. Kérlek, emlékezz vissza, abban a kocsiban három gátlástalan fegyveres martalóc ült. A jármű többször is sziklának, korlátnak ütközött, kigyulladt, mélybe zuhant, vízbe merült. Nem szívesen hívom fel a figyelmet a tényekre, de nagyon valószínű. Ő vagy golyót kapott, vagy a nyaka tört, vagy pedig megfulladt. Működtek a légzsákok hátul is. Nemrég vezettelek a falnak, tudhatnád, légzsákkal az arcodban piszok nehéz pontosan célozni, még hozzá betőlegesen se könnyű. Jól van, zárjuk ki a lelövést, sóhajtott a gyógyász. Az arra járó Netszisztől kért egy dupla viszkit. Felforgatottságában elfelejtette megérleklődni a társaságában lévő hölgytől, ő vajon inna-e valami bitangerőset. Tegyük fel, hogy a további események sem amortizálták őt. Glendon a neve, Glendon Megbridge. Tehát Glendon teljes épségben, varázs ereje teljében, a halál sötét éjszakában, a hullafokos vízben átúszott az alagúton és kijutott a nyílt tengerre. Azután hová lett? Grácia hátradőlt a széke, nyugodtan elhörpölte a sörét, letette a korsót, és megpaskolta a doktor asztalon feledett kezét. A víz nem lehetett hullafokos, elvégre még csak nyár vége volt. Nagyot fogsz nézni, ha Megbridge hazajön. Borítélkolhatod, mikorra prognosztizálod az eseményt? Nem tudom, jó, hogy összefoglaltad az elveszést, rávezettél valamire. Kigyulladt a kocsi, lezuhant, elmerült. Tehát tűz, levegő, víz. Így fog visszajönni is. Igen, amikor majd legközelebb varázserőt fejt ki, bólintott fásultan a gyógyász. Kihagytad a földet az elemek közül, most pedig az kéne, sok, a fejedbe, mielőtt elrepülsz. Tudtad, hogy az ötödik elem a szerelem? Nem is te vagy Csiri bácsi, hanem Glendon. Én meg Csiri néni vagyok, ugyanis alapfokon én is tudok varázsolni. Aztán majd jönnek sorban a Csiri babák, sóhajtott a doktor. Én meg csak az otthon langyosát tudom kínálni neked. Na jól van, beszéljünk másról.
Tegnap rangadót játszott két foci csapat, 4-0 lett a végeredmény. Ma reggel az egyik tévécsatorna betelefonálós szavazásán a következőt kellett eldönteni. Mit gondol a néző, a vesztes csapat kikapott? Ha így vélekszik, ezt és ezt a számot hívja. Ha azonban szerinte a győztes csapat nyert, akkor amazt a számot kell bezongorálni. Nos? Tudom, ez most dörzsölt kérdés volt. Azt akarod megvizsgálni, hogy az élet minden területén leépültem-e nagy hirtelen, vagy csak csőlátásszerűen hibbantam meg. Ha a szavazás tényleg így lett meghirdetve, akkor kiötlője fantasztikusan kreatív, nagyon esélyes a Lumen díjra, fel kell őt terjeszteni rá. Megérkezett a dupla viszki. Adonis egyetlen fejdöntéssel lenyelte az italt. Utána hosszan, disztingváltan kőécselt, halálhörgött, szeme könnyekkel telítődött, elpattant benne néhány erecske. A country zenekar első félidős repertoárja végére ért, a rekvet hangú énekes szünetet jelentett be, amint a színpad megüresedett, a pulton heverő nyilvános távkapcsoló, alig ha nem már magától, bepöccintette a tévét. Grácia felnyögött. A csatorna függő doktor oda se nézett, még nem volt magánál, szemét törölgette, fejét csóvágatta. Hát az iménti dialóg olyan taglós volt, mint ha egy asztronautának azt mondanák, holnap indulsz az űrbe, de rollerrel, panaszolta. Iszonyúan vágyom segíteni rajtad, kérlek engedd meg! A képernyőn két leveli béka zöld, köpenyes, jóságos arckifejezésű személy a nézők életvitelét vezette, arról értekezvén, miként nyírjunk körmet anélkül, hogy egy rossz mozdulattal trombózist okoznánk magunknak. Nem feledkeztek meg a gumbafertőzés részéről sem. A témát kimerítvén hajmosási tanácsokat adtak, hangsúlyozván, mennyi veszély leselkedik a gyanútlan hajmosókra, majd ma holnap a NASA éjszakát is orvos és nővér vezényli, sóhajtott a lány. Hazamegyek. A gyógyász megfogta a kezét. Délben a teraszon ebédeltem, utána kávéztam, újságot olvastam, és bevallom, egy szivart is elpöfékeltem annak örömére, hogy ismét velem vagy. Váratlanul egy madárka vágódott a teraszajtó üvegéhez. A koppanást követően lehullott a kőre a lábaimhoz. Hanyatt esett, kábultan tekergőzött, verdesett rúgkapát. Úgy láttam neki már vége, mégis gyorsan körbenéztem, nem jár-e arra a macska, nehogy elkapja őt ilyen kiszolgáltatott, védtelen, sebzett helyzetben. Egyszerre csak a kicsi madár talpra fordult, bágyadtan felfelszökkent a levegőbe, repült egy méternyit, majd szárnyra kapott és elsuhant. Átkozottul megrázott az élmény, akkor még nem értettem miért. Sűrűn visszatértem ama néhány pillanathoz, amikor azt tehettem volna vele, amit akarok. Mindannyiunk életében akadnak ilyen időszakok. Most értettem meg a szimbolikus üzenetet. Téged láttalak a teraszkövén. Szégyenkezem. Amikor a legkiszolgáltatottabb, legsebzettebb voltál, kaptam az alkalmon. Egyáltalán nem mentség, hogy nagyon szeretlek. Nem akarom, hogy emiatt szégyenkezz, nincs okod rá. Én is nagyon szeretlek. Te vagy a legkülöbb ember, akit valaha ismertem. Hadarta egy lélegzetre Grácia. Narcisz épp jókor érkezett az újabb italokkal. Aszmán maradt a viszkinél, a lány sört kapott. Kocintottak, az asztal fölött áthajolva megcsókolták egymást. A tévében folytatódott az életviteli tanácsadás, a fülmosás fortéjai kerültek terítékre, azután az orrfúvás mikétjének ezer apró kis titkáról ejtettek néhány millió szót. Említetted az orvos nővér vezényelte nász éjszakát, sóhajtott Adonis. Nem lep meg, hogy felbőszítenek az élet minden területén megnyilvánuló, durva, külső beavatkozások. Ti olyan tisztán és természetesen szerettétek egymást, amilyen természetes a lebbenés, melyel egy megfáradt levél leereszkedik az ágról, és ahhoz sem kell erdészt hívni. Te otthonosan mozogsz a csoda territóriumán belül eső dolgok között. Én meg ide ragadtam, de nem is röpködhetek. Orvos vagyok, nem élhetek mese és ábrán világban. Miért nem? Túlsággal leegyszerűsített, sőt, lealacsonyítod a mese és ábrán világot. Az általad kultivált szellemi, intellektuális értékekhez nyugodtan számolt hozzá a varázsos képzeletet, az ezoterikus érzékenységet, a felsőbb mágiára való képességet, ugyanis ezekkel együtt teljes a világunk. Nélkülük csonkák, sérülékenyek vagyunk, és legott lecsapnak ránk a gyengeségeinkből élők, a mindent sokkal jobban tudók. Ám ők inkább a zsebünkben szeretnek válkálni, semmint a nyavajáinkban, a jószándékúsági rizsa csak köret. Valójában az egész arról szól, hogy visszabutítsák a népességet, de sajnos nem gyerekbe, hanem egysejtűbe. Miközben tagadod a létét,
Te magad is a csoda territóriumában jársz, Kelsz, hiszen orvosként gyakorlod is a pszichomágiát. Nem a tablettáit gyógyítanak, hanem a személyiséged, az empátiád. Most, hogy ezt megtudtad, azért fel ne kösd magad. Azóta akarlak nőül venni, mióta ráébredtem, hogy az évek nem elvisznek belőled, hanem hozzád adnak, mióta felfigyeltem rá, mennyire nem iskolakerülőként töltöd az életet. Ha majd koros, szenilisebb hölgy leszek, gyakorta felidézem a kedvességedet. Meggyőztél, te kellemesen flúgos személy, most még nem hívom ki hozzád a kényszerzubbony kommandót. Necis öres léptekkel indult feléjük a távoli pulttól, kinyújtott kezében a telefonkagylóval. Ahogy közelgett, a spirálzsinór úgy nyúlott, egyenesedett, míg nem kivesztek belőle a további lehetőségek. Ekkor a fölöttébb dúlt fogadós lehajította a kagylót, és az bolondozó hüllőként rángott, vonaglott a padlón, majd a levegőbe lendült, és egy óvatlan vendéget állon és fültövön vágva visszakoppant a pultra. Necis az asztalukhoz érkezett. Ez van, doktor, rohanjon, nagyon nagy baj van. Emeli háza kigyulladt, és már eloltották a szomszédok, de szaladjon! Miután Adonis repülős tarttal távozott, Necis a lányhoz beszélt tovább. Azt fecsegik Dorset, ma délután szétdúlta Ameli virágüzletét, persze ez csak pletyka. Ne szólj szám, nem fáj fejem. Azt is hallottam, amikor maga Ameli jelentette ki, hogy ő aztán egy huncut vasat sem tejjel Dorsetnek, inkább ivartalanítja a fickót a tűsarkújával. Erre most kinyulladt a háza? Sóhajtott Grácia, és persze senki sem látta arra settenkedni a Dorset nevű harasztot a benzines kannával. Ha netán látta is valaki, a szemtanú 400 méter mélyen hallgat, ne szólj szám, nem fáj fejem, illigére. Felemelte pohárát, mint a áldomásra készülne, szeme haragos zölden felvillant. Ameli rendbe jön, ám úgy vélem, a gonosz flótás rászolgált, hogy a saját bőrén ízlelje meg, milyen is a tűz. Na, ez már Pepita mágia. Szúzával lovagoltak az erdőben. A gyereklány a pónin ült. Az ösvények kissé lemaradó Grácia mosolyogva szemlélte a megnyurgult lány hosszú lábait, melyeket ma holnap vígan átkulcsolhat kaposon hasa alatt. Ha legközelebb találkozol Bramszal, kérdezd meg tőle, lovagolhatnád-e maffiást, mondta. Az tök szuper lenne, sikkatott a Szúza. Imádom maffiásban, hogy teljesen laza, olyan himbált járású, és mekkorákat ugrik, biztos nagyon élvezném őt, ugye? Pompás, hintaszék mozgású paripa. Léci, te fűzd meg Brams urat! Ugyan már, rég az ujjait köré csavartad őt. Ő urassága már-már a leányaként emlegett téged, és ha kevésbé volna elvarázsolt, észrevette volna, hogy lassan leér a lábad kabosondról, és maga ajánlott volna magasabb lovat. Komoly? Igen, bólintott Grácia. Brams kedvel téged, Csitri, élvezi a szövegeidet. Jó, akkor majd megkörnyékezem őt, ha bátrabb leszek. Csak mindig úgy félek, hogy egyszer majd összevonja a szemöldökét, és rám ripakodik. Na, fiam, nem lovagoltál még eleget az én pónimon? Soha nem fog ilyet szólni, mert diplomázott a lovagi kódexből. Brahms befogadott téged, és akit ő befogad, az nyugodtan hátradőlhet. Nem is pedofil. Mostanában mindenki pedofil, mondta a nagynéném. Grácia vállat vont. Éles szemű megfigyelés. Mindenki pedofil, más mindenki, Nimród. Jelenleg ez a divat sport, vadász le a végtelent. Nem egyet, hanem mindet, vagy amennyit csak bírsz. Azután dobd őket a kukába. Remélem rövidesen elmúlik. Már félő, jön helyette más aljatrend. Ne aggódj Bansz miatt, ő nem fog bántani. Ugye? Gondoltam. Mondtam is a néninek, hogy hülyeséget beszél, mert Mulin úr tök rendes, de annyira ám, hogy az már sirály. Tényleg lovagolhatnék ma fiáson? Amennyire tudsz bánni a lóval, bármelyiket megülhetnéd. Szerinted jól csinálom? Nem örülnék, ha még egyszer át kéne élnem a motoros epizódot. Mégis nem véletlenül dicsértelek meg érte. Eddig is világos volt, hogy ügyes és laza vagy, szívből szereted a paripákat. Szerencsére még egy roppant fontos kelléket birtokolsz, a lélek jelenlétet. Ezt bizonyítottad a motor átugratással. Jaj, de jó, te Grácia, én úgy csípek beszélgetni veled. Nehogy félreérts, nem azért, mert dicsérgettél. Máskülönben kibírnék még dupla ennyit. Képzeld, tegnap összejöttünk a fagyizóban a haversrácokkal, és mindenki kitalálta magát a jelmezbárra. A lány felnyögött, de nem akasztotta meg a beszámolót. Szuza folytatta.
Szörnyen sajnáljuk, hogy idén nem lesz olyan színházas buli, mint tavaly, de persze megértjük. LaChapelle bácsi szerint jövőre megint rendezhetünk nagyszabású esztrádot. Idén miért marad el? A gyászév miatt. Tudod, meghalt ez a sok fiatal Mentisben, és még Landon is. Mi leszel az állarcos bálon? Elárulom, de ígérd meg, hogy nem tartasz litániát. Szoktam tartani. Nem, te még hegyi beszédet sem, de a biztonság kedvéért szóltam, nehogy most kezd el. Na jól van, előbb elsorolom a többieket. Páran fekvőrendőrnek, madárrémnek, tolvaj ijesztőnek készülnek, mert ezek most divat témák mifelénk. Helyne, Szecsuáni kacsa lesz, Pippi villanypásztor, Juan robotpilótának, a kis öccse pedig varázscilindernek fog öltözni. Persze lesz egy csomó Britney Spears, Jennifer Lopez és a Robbie Williams, de szerintem ezek tök uncsik. Igen? És te, mi leszel? Hát én öngyilkos merénylőnek öltözöm. Úgy érted, robbanóanyaggal preparált cuccba bújsz? Nem lesz igazi a dinamit. Úgy véled, megértik majd a többiek, miért ezt a maskarát választottad? Biztosra vettem, hogy te megérted. Szuza, ne belőlem indulj ki. Sokan fogják azt mondani, hogy ez egyáltalán nem vicces. Persze, épp ezért öltözöm élő halálnak, mert nem vicces. A lisztes arcúbóhoz talán az. Tavaly egyik este Glendon vitt haza gyakorlás után, és arról beszélgettünk, hogy meg is bukhat a műsorunk, mert mostanában egyáltalán nem ilyesmire tódulnak az emberek, hanem a silány, vacak, ócska hülyítésekre. És azt kérdeztem tőle, szerinte miért van az, miért készül az a sok hulladék? Azt felelte, valószínűleg azért, mert a fekália mindig kéznél van, a gyémántért viszont verítékesen ásni kell. Azért persze ne féljek, hogy elsodor a linkségáradat, mert ízléssel és szép érzékkel lehet ám védekezni ellene. Hát, most magam sem tudom, megfogadtam-e, amit mondott, de azért kamikázénak öltözöm. Ki fog derülni, jól választottál-e? Tudod, addig is borzalmasnak találtam az élő halálkodást, amíg csak az áldozatokat láttam. Nemrég viszont az újságban bemutattak egy fotót egy 3 éves palesztin kiskapekről, akit tetőtől talpig robbanószerbe gúnyáztak aranyos szülei a szülinapi buliára, és akkor rádöbbentem, hogy ő már is áldozat. Nem akkor válik azzá, amikor majd 15 év múlva felrobbantja magát, és persze másokat, hanem már is az. Hallottad, mi történt Amelie nénivel, aki 30 éves utógja, hogy neki Mick Jagger a titkos férje? Majdnem mindenki csípte őt, és ezért nem is szóltak neki, hogy szerintük ez a Jagger Frit csak kitaláció. Amelie néni összeégett a háztűzben. Ugye tudsz róla? Igen. Lejött az arcbőre, megolvadt a ruhája, kezelába felhólyagzott. Az arcát majd a fenekéről vett bőrrel fogják plasztikázni. A többi része viszont heges, rózsás színű marad. Kárhozzék el, aki csinálta. Dorsetre gondolsz? Az egész faluban azt beszélik, ő volt a főgyújtogató, Avir pedig a segédje. Mindenki tudja róluk, hogy kicsikoruk óta imádnak tüzezni. Bower volt a harmadik gyufabuzerás, de ő már totál káros szerencsére. Állítólag olyan hosszú a bűnlistájuk, hogy az a tengerig elérne. Zsandárci kimackó, hiába kérdezgettek ki, mit tud az esetről, az emberek neki is csak súgva mondták el, mi történhetett, és nem írtak alá semmilyen vallomás füzetet. Kérdezősködött ő a víréknál is, azok meg egymásnak adtak alibit, mondván, aznap éjjel együtt rókáztak valamelyiküknél egy nagy piászat után. A lovak lefelé baktattak a némfazuataktól. Az ereszkedő tövében nem az istálló irányába kanyarodtak. A másik ösvényen a nyúltisztás felé fordultak, hogy odaérvén majd körbevágtázzák azt, valamint a közelében lévő tavat. Ez Szuza kedvenc útvonala volt, mivel ezután még felszaladtak a merő homok bolond dombra, és őrült beduin vágtában leporzottak annak túloldalán, végül odadobták a szárat a fújtató lovaknak, és hazasétáltak. Ügetésben haladtak az egyenetlen talajú ösvényen. Biztos nem hallottad, mi történt tegnap, mert elbújva élsz, mesélte tovább Szuza. A doki új asszisztens nője, aki a most nyugdíjba vonult borostás álló Nenti néninek az unokahúga, tegnap költözött be a nénikéjéhez, a messzi faluból, ahol eddig lakott. Különben a neve Virginia, ahhoz szerint a doki majd jól belé fog zúgni, de megkért, hogy ezt ne mondja már neked. Nos hát, Virginia bement, kihalt meg ma boltjába, vett sört, kenyeret, kolbászt, közben beszélgetni kezdtek, azután kimentek az üzlet elé, hogy cigire gyújtva folytassák a trécselést. Dorset egész idő alatt ott mutoszkált a cefrés polcok körül, és szörnyen legeltette a szemét az új nőcin, úgyhogy amikor kisétáltak rágyújtani, utánuk eredt, és tűzzel kínálta őket.
Virginia végignézett rajta, fogta a spangliát, ketté törte, és így szólt. Mostantól inkább nem cigizem. Dorset szörnyen feldődött, üvöltözni kezdett, hogy mi van, nem kell az én tüzem, tám büdös neked, meg ilyen elmészségeket, mivel ekkora lángelme. Szempillantás alatt úgy felhúzta magát a visszautasítástól, hogy majdnem beleőrült. Hirtelen kitalálta, miként tehetné a szépet sokkal meggyőzőbben az új nőcinek, így hát visszarohant a boltba, kihozott két nagy üvegszeszt, letekerte a kupakokat, és az egyik üveg tartalmát a ruhájára, a másikét a szájába locsolta. Közben arról habogott, milyen férfias fickó, micsoda prima parti ő. Míg ezt művelte, kihalt meg ma, mindvégig emelt hangon tiltakozott, és a szeszek ellenértéket követelte. Egyszerre csak Dorset gyufát rántott, és meggyújtotta magán az alkoholt. Azután oda nyomult a nőcihez, és bíztatta, gyújtson rá ő róla, ezt már tán csak elfogadja. Egyszerre csak meggyulladt a ruhája, aztán a szakálla és a lehelete is. Ekkor már szörnyen hadonászott és hempergett, és teljesen kiment a fejéből az udvarlás. Virginia oltani próbálta a gavallériát. Kihalt meg ma, gyorsan hívta Aszmandokit. Nem sokára elvitte a mentő a pirót. Az emberek meg oda gyülekeztek, és alig akarták elhinni, hogy Dorset falambírozta magát, néhányan a Darwin díjat emlegették. Különben az egész csak azért jutott eszembe, mert azt kívánta, kárhozzék el. Dorset az intenzíven fekszik, ahol Amelie is. Az emberek meg akarták tenni a dokit bookmakernek, hogy nála kössenek fogadást a flambírozott esélyeire, de ő nem vállalta a megtiszteltetést. Mit szólsz? Vágtázzunk! A nyúltisztáshoz értek. A lovak már tudták, mire készülnek. Előre táncolgattak, feszültek. Ők pedig lazítottak a száron, kiemelkedtek a nyerekből, és átengedték arcukat a szélnek. Nyargaltában Szuza lelkesen sikongatott, kiabált, míg csak be nem rekedt. Ekkor köszörülgetni kezdte a torkát, és visszaült a nyerekbe. Lassítottak kissé. Körbe galoppozták a békakuruttyolástól hangos tavat, és a bolond domb felé fordultak. Az odavezető kövecses úton még sétáltatták a lovakat. Grácia hallgatott. Képzeletében egy ismerős, ruhátlan figura kiült az ágy szélére, kinyújtoztatta lábait, megbillentette lábujjait, bajuszt pödört, hatalmasat ásított, és cigarettára gyújtott. Mivel? Kielégült. Igen, ő volt az igazságérzete. A fickó szívott néhány slukkot, hátrahajtott fejjel bámulta a plafon felé karikázott füstöt, homloka mind gondterheltebb ráncokba gyűrődött. Váratlanul Grácia őt fürkésző szemébe merett, és a cigicsutkát összecsippentő ujjait rászegezve így szólt. Nem erre kaptad. A lány bólintott, sóhajtott, erősrelte magát. Mindazonáltal nem vitte túlzásba a szégyenkezést. Úgy döntött, most már végre kitalálja, mire kapta az ezoterikus erőt, és amint hasznát vette, visszaadja, ha képes lesz rá. Mert a jól meggondolja, és ebben az ágy szélén spanglizó fickó is egyetértett vele, szédítő érzés a hatalom. Meglehet, Glendon, aki épp eleget küzdött, játszarozott vele, azt mondaná, a hatalom birtokában szörnyen nehéz megőrizni az arányérzéket, a mértékletességet, na és persze az emberi méltóságot. Ugyanis a hatalom akkor sem a tied, ha úgy véled megszerezted, mert mindig is ő tart a markában téged. Na ebből elég. A bolond domb alá értek. Egymásra pillantottak Szuzával, a nyurga lányka szemében ezüst lángocska villant. Előrelátóan, egyszerre és immár rituálisan kihúzták lábokat a kendjelből, hogy elrugaszkodhassanak hátasukról, ha azok netán legurulni kezdenének. A lovak rakétaként kilőttek, valósággal felrepültek a magaslatra, és közben homokhullámokat fröcsköltek maguk köré. A tetőről még szilajabb vágtában szágódottak lefelé, a folyékonynak érzett puha talajon. Időnként megcsúsztak, az ülepükre huppantak, ám nyomban talpra szökkentek és tovább iramlottak. Szuzak kedvenc beduin vágtája során még sosem buktak fel. A lányka többnyire mindvégig rikoltozni, sikongatni szokott, és még azt is kiáltozta, hogy segítség, ám most lefelé suhantában többenten hallgatott. Ugyanis a segélykiáltozást más valaki megtette helyette, ha nem is a közvetlen közelében. Amint leértek a domb tövébe, Grácia előre vágtatott keltával a sikítozó hang irányába. Szuza habozás nélkül követte őket kabosonnal. Letértek az útról, berontottak az erdő mélyébe. Igencsak szlalomozniuk kellett a sűrűn álló fák, cserjék között, hogy le ne sodródjanak a lovakról. A jajveszékelés a halálszúrdok felől hallatszott. Az egymásra hányt fekete sziklákból álló szakadékos terület egy postakocsit nyelt el hajdan, gyászos nevét akkor nyerte. A szurdokba
Ebből az irányból képtelenség volt lóval lejutni. Itt semmilyen út nem vezetett lefelé, csupán a törpe növények csomóiba kapaszkodva, gyalogszerrel hátson csúszva lehetett volna leereszkedni. A hasadék peremén futó vadregényes keskeny ösvényt kerékpár útnak használták. Mire keresztül küzdötték magukat a lombrengetegen, az ott sikoltozó tizenéves biciklista lány elhalkult valamelyest. Ekkor már összegörnyedten forgott saját tengelye körül. Hisztérikusan sírt, olykor elbotlott a lábánál heverő, végtelen jellég görböltnek rémlő bringájában, és ilyenkor önvédelemből bele is rúgott. Grácia lepattant alulról, elkapta a zavarodott lány vállát, és megkérdezte, mi történt. A könnyes, nyáladzós, zaklatott, kevéssé érthető beszámoló hallatán visszalendült a lóra, és ráparancsolt Szuzára, hogy maradjon. Végig száguldott a szurdok menti úton, lejárót, nyomott, ragadozó árnyékot keresett, hasztalan. Már visszafelé tartott, midőn észrevett egy kifordult gyökerű bokrot, valamivel lejjebb egy tövises cserjét, és annak egyik ágán néhány vércseppet. Lecsúszott keltáról, a petyekhez ereszkedett. Egy merev fűszállal megmocorgatta a sünzanót vérfoltos leveleit. A csöppek frissnek látszottak, még folydogáltak, alig bőrösödtek. Körülnézett, memóriájába véste a helyet, hogy biztosan visszataláljon. Lecsípett egy áruló levélkét. Hátra nyúlt, egy másik törpe cserjéről szakított egy jóval nagyobb levelet, majd ebbe és még papírzsebkendőbe is elcsomagolta a bűnjelet. Visszalovagolt a megmentett lányhoz, és legott megbánta, hogy kettesben hagyta őt Szuzával. Mindketten zogogtak, és egyikük sem alaptalanul. Rávette őket, hogy gyerekbe szálljanak, és a roncs biciklit hátrahagyva a faluba siettek. A lány szerint a támadó a szurdok felől vágódott a nyakába a cserjésből, letépte őt a bicikliről, és mentenőtlegelni kezdte, majd a még tehetetlenebb bringán folytatta az őrjöngést. Amint észlelte, hogy ájult ravelt áldozata ocsúdozik, visszatért az ő tépázásához. Viszonytató, bontatott, idegenszerű hangon még bíztatta is a prédáját. Sikongas, üvölcs, úgyse hallja senki, én meg rohadtul élvezem. Később, amikor felneszelt a lódobogásra, futásnak eredt és eltűnt szem elől. A sokkos lány a bankrabló sapkától nem látta a férfi arcát. Arra emlékezett, hogy a brutális fickó a maszk sapkán kívül sötét öltözetet és fekete gumikesztyűt viselt, a kerti munkához gyártott erős, vastag fajtát. A fickó menekülés közben valószínűleg lehúzta kézvédőjét, ám a környéken nem dobta el, mivel utóbb Sheriff és Grácia sem bukkant rá. Mi több, a gonosztevőnek arra is gondja volt, hogy észbe idézze a talpig tövises, sünzanóttal történt a férját. Azt követően, hogy Grácia meglelte a bokrocskán a vérnyomokat, a férfi visszamászott a goromba törpecserjéhez, és eltávolította róla az árulkodó részeket. Ezt felfedezvén a lány nem volt vigasztalhatatlan. A levélbe zsebkendőbe préselt bűnjel nála volt, és még az a gondolat sem lelette ki őt a hideggel, hogy a mintavételkor a fickói a közelben lehetett. Hiszen ha látja őt, akkor nyilván megakadályozta volna a DNS gyűjtésben. Alig, ha nem később jutott eszébe a csöbb baki, és kénytelen volt visszakúszni a sziglafalon a széthagyott vércseppekért. A helybéli fiatalkorúak által zsandárciki mackóként tisztelt Sheriff nem vállalkozott arra, hogy leereszkedjék a szakadékba további nyomokat kutatni. Majd Navarra nyomozó. Ez az információ teljességgel megbotránkoztatta Gráciát. Miért nem az indiánok? Firtatta. Mert nincs eltűnés, dünnyögte a Sheriff. És a tettes, aki alig, hanem két díd gyilkosa is, az hol van? Megmondom, eltűnésben, lapításban. Ultimátumot ajánlok, rendőrfőnök, vagy maga hívja ki az indiánokat, vagy én. Ha rám hagyja a meghívást, én az írott, az íratlan, a képi és a képtelen sajtót is ide csődítem. A vérpöttyös levél pedig már is mehet a laborba. Ha élne a barátja, megkérdezhetné tőle, ugyan mit bizonyíthat a levélkéjével? Ha a barátom itt lenne, ő rábizonyítaná a tettesre a gyilkolást. Mert most arra már ügyész lett belőle, posztumusz, riposztozott zsandár ciki mackó, majd szívéhez kapott. Ne haragudjon, Grácia. Jól van, Sheriff, már épp eleget túlóráztam magával, mindeddig halálfölöslegesen. Ha reggelre nem lesz az egész környék a zsaruk által behintőporozva, ha nem lesz kiöntve minden lábnyom, ha az indiánok helyett az áldatos manót látom itt csámborogni, amint azon töri a fejét, hogyan cellázza be a sapelt, ide riadóztatom az összes médiát. Ilyenkor szereti a médiát? Mindig, ha az a dolgát teszi, és ha nem tudná valójában, ez a dolga, a nyilvánosság biztosítása, a tájékoztatás.
A lány lóra pattant és elporzott. Az istállóhoz érve nyomban bekupicázott némi szíverősítőt. Élvezte, hogy akárhányszor töltet a flaskából, abban az ital szintje nem apad. Eszébe jutott az igazság érzete. Nem erre kaptad. Tényleg nem? Akkor mire? Egyáltalán nem volt kikötve, mire adták. Valószínűleg neki kell eldöntenie, mire használja fel, saját ízlése, arányérzéke szerint. Egyébként pedig miért bajuszos az igazság érzete? Miért nem kombinés? Miért férfiból van az ő Veritas karaktere? Nem belemenni. Bonyolult. Ivott még néhány kortyot. Alkonyodott, nyárias, előjátékszerű, lassúdat finomsággal. Grácia rádöbbent, hogy a mozgalmas események közepette kimelegedett, testszerte foldogál rajta a víz. Csettintett Keltának, letörölgette a mén oldalát, hátát. Meghajszoltalak ma, ne haragudj, mit szólnál, ha úsznánk egyet a tóban? Persze csak az esetben, ha a vérmes kacsák megengedik. Ne aggódj, csupán az első pillanatokban fogjuk hidegnek érezni a vizet, esetleg valamivel még tovább. Várj, sétáljunk egy kicsit, szikkadjunk, mielőtt bemegyünk. A lány bikinire vetkőzött, átölelte saját vállát, és lehajtott fejjel töprengve lépdelt az épület oldalánál. A ló mellette baktatott, időnként megmegállt, harapott a hízó fűből. Elsétáltak az istálló végében lévő tornácik. Táncolós futó lépésben leereszkedtek a domboldalon, a tópartra. A vízbe gázoltak. Grácia felszisszent, a mén nem. Nem hagyták magukat elriasztani, határozottan törtettek előre. Amikor a víz a hasáig ért, a lány felfeküdt rá és tempózni kezdett. Némi pillangózás után kedve támadt, hogy utánozza a sápogva, odébb lapátoló kacsák halász stílusát, majd a fekete hattyú fenséges fejtartásával siklott néhány karcsapásnyit. Kelte a közelében szerte a habokat. A nap, miként elannyiszor, megint pazarló lenyugvási ceremóniát rendezett magának. Alig hajtott eszébe, hogy valaha is kifogyhatna minden esti színpompa ötleteiből. Ezúttal ismét a legkedvesebb színekkel, mézaranyjal, vérnarancsal, üvegzölddel és haloványkékkel varázsolta ünnepélyessé a nyugati jégboltot. Grácia hagyat feküdt a vízen, és a tékozló szépségű napszáltát szemlélte. Összehunyorított szivárványkarikákat káprázó szemmel lebegett. A ló a közelében úszkált, jókedvűen szuszogott, olykor horkantott, prüszkölt egyet-egyet. Nos, hát nézzük csak, mire kaptam azt a valamit, töprengett a lány. Hasra fordult, elfordította fejét, és várta, míg visszanyerte éles látását. Nyomban meg is örült neki, mivel az első, amit szemkáprázás nélkül megfigyelhetett, egy jókora szitakötő volt. A hangos zúgással tovaröppenő rovar áttetsző szárnyai varázslatos harlekin opál színekben pompáztak. Rovar, nem inkább tündér. A következő pillanatban megszemlélhette, amint a szitakötő megragad egy nála kisebb repülő objektumot, leereszkedik vele egy lustázó nátszára, és nem éppen tündérbájjal, elevenen befalja a zsákmányát. Elfordult a rovartól. A ménhez tempózott, fellassalt a hátára, majd kitárt karra a felemelkedett kissé, és felkiáltott, nem tudván pontosan, kinek is címezi óhaját. Add vissza Glendont! Add vissza őt, ezüstegér! Nyögte ismét, jóval halkabban. Arcát kelt a nyakára fektette, és átadta magát a lebegésnek, a lágyan borzolódó víz és a lótest könnyed ringatásának. Egyszerre csak a mén megfeszült alatta, majd fújtatva, horkangatva, robbanékonyra rémülten, akárha magát az ördögöt látná, kiszáguldott a tóból. A hökkent Grácia nem zuhant le az eszehagyottan rohanó kelt a hátáról, még jókor elkapta sörényét, és átvette mozgása ritmusát. Valamelyest felemelkedett a ló nyakáról, és körbenézett. Semmi halálossal fenyegetőt nem észelt. A többi patás békésen legelészett a tó túloldalán lévő karámban. Emitt a kacsák bekrallóztak egy nád csomó tövébe. A fekete hattyú pedig hátravetett fejjel énekelt. Hangja nem volt elbűvölő, de hát a kecsdús sirály sem muzikális, ráadásul az étkezési szokásai is viszonyogtatóak. Régebben a népesség úgy hitte, a hattyú élethosszat néma, és csupán a halála előtt fakadt dalra. Utóbb tudósok bebizonyították, hogy ez nem igaz, a madár inkább önkritikus, ezért csak hébe-hóba dalolgat. Épp ezért Grácia megtiltotta a hidegnek, hogy az ő hátán bobszánozzon.
A rendkívül ritka fekete hattyú a csupán elvétve hallható énekét hallatja. Ez volna az első különösség ezen a környéken, ugye nem? Akkor tehát a jelenség normálisnak tekinthető. Felült kelt a hátán, és megfeszítette derekát. A mén lelassult, ügetésre váltott, majd elporoszkált az istálló felé. A fújtatást, horkangatást azonban nem hagyta abba, és a lány érezte, hogy minden izma feszül. A paripa újabb robbanásra, menekülésre kész. – Mi ütött beléd? – kérdezte halkan. – Csukiló, mi baj van? Válaszképpen a mén oldalazni kezdett. A tornácon magasodó bálarakás felé közeledtek. A szalmahegy láttán a lányban felötlött, hogy délutára tervezte a szokásos nyári szabadban háláshoz a szél és tekintetfogó korlát kialakítását a kötegekből. Ehelyett bűnöző vadászattal töltötte az időt. Majd holnap. Éppen elfordítani készült a tekintetét, amikor a ló bőre vibrálóan megrándult. Kelta ismét horkantott, ám ezúttal nem riadtan. Kiúzta magát, lépteit megmagasította, farkát felszegte, látványos, imponáló csődörtartást vett fel, mint a küzdelemhez készülne. Kutya, farkas, medve, sárkány támadására számít. Grácia rég megszokta, hogy a lovak jelzéseit akkor sem szabad figyelmen kívül hagynia, ha az ő jóval tompább érzékszervei semmit nem jeleznek. Egyszer csak észrevett egy villanást a váladomb oldalánál. Egy elmocskosult, sötét-szürke edzőcipő orrasiklott hátrébb tűnt el a takarásban. Grácia lehajolt a lóról, felkapta az istálló falához támasztott vasvillát. – Bújj ki onnan! Vesztettél! Láttalak! – kiáltotta. Míg arra bátorította a rejtőzködőt, hogy jöjjön elő, érezte, amint a zsigerei összerándulnak, teste hűvösen megnyírkosodik. Adrenalin szintje már is szájig ért, és csak kúszott tovább, míg nem bevörösített a látását. A cipőor tulajdonos nem felelt, a neszekből ítélve a bálarakás megkerülésén fáradozott. Ennek sok értelme nem volt, előbb-utóbb elő kellett állnia. Onnan legfeljebb a tóba ugorhatott volna, ám az sem számított felretetlen menekülési útvonalnak. Ezt Grácia a fennhangon is közölte. Hátborsóztatóan ronda nevetés hallatszott a szalmahegy mögül, de legalább bemérhetővé vált a fickó pontos tartózkodási helye. A lány megmozdította a feszülten várakozó lovat, kenterben a bálák mögé kerültek. Ugyanazzal a mozdulattal hajította a vasvillát a saroktájt épp eltűni igyekvő termetes férfi után, melyel a tölgyfa ajtóba szokta volt vágni a négyjegyű szerszámot. A humán találatjelző felordított, vinnyogott, sziszegett, átkozódott. Grácia nem vár tovább. Oda lovagolt, kirántotta a vasvillát a fickó farából, és láncsaként maga elé tartotta azt. Ráeresztette a mént az elbotorkálni szándékozó flótásra. A paripa a szügyével mozdonyként tolta maga előtt az üvöltő, átokszóró férfit. Amikor a páncélszekrény alkatú leskelődőt kinyomta a terasz széléig, a lány gyors mozdulattal megfordította keltát. A csodaló rátermetten tette a dolgát, két lábbal a vízbe rúgta a kandi alakot. A vér jajgatva, fuldokolva kapálózott a tóban. Nem akarlak itt látni még egyszer, szólt utána a lány. Legközelebb a szívedbe hajítom a vasvillát. Én nem félek tőled, mint mások, akikkel elhitetted, hogy jújúj vagy. Nem is tűröm el, amit művelsz. Bonár kievickélt a vízből, farfájdalmai annyira lekötötték, hogy hangja, szava elakadt. Midőn partra mászott, és térdeplésből emelkedni kezdett, félúton megtorpant egy hosszú pillanatra, és a lány szemébe merett. Tincsesre ázott loboncos, sárszőke haja, szögletes arckoponyája, döglött hal kékségű szeme, hajlott orra, minden vonása és testatomja határtalan fekete dühöt sugárzott. Végül mégiscsak megszólalt ördögvigyorral. Te kerülsz sorra! Ezzel a túlfejlett csontozatú, nagy alakú fickó felkecmergett, és mindkét lábát húzva elsántikált a mélyülő alkonyatban. Ez szövődményes lesz, figyelmeztette magát a lány, miközben beengedte a lovakat a helyükre, szétosztotta az abrakot, és tett vett az istállóban. Épp ezért úgy döntött, már el sem megy innen reggelig. Kelt a boxában hevert le, a legcsekélyebb zőrenésre is felneszelt. Úgy döntött, másnap a sarkára áll, és akkor is beszerez néhány szelindeket, ha ezt az Epször allergiás Marta Mulin továbbra is keményen ellenzi. Végtére az asszony csak ritkán jön erre, a kutyaszőr meg úgysem látogat el a kastélyba. Őr Epiján egyelőre azzal nyugtatta magát, hogy a halcsősz kétkezi munkás Voyager és Aberás Pónál egy darabig kukkolásképtelen lesz a sebei miatt.
Keltához bújt, a méntest melegébe simult. Mégis fázott, mindegyre erősebben, és gyanította, hogy a fokozódó feszültség miatt. Átgondolta két eltűnését, majd szellemstopposként történő felbukkanását. A kísértett históriát előadó Pónelt átható reszketést, felizgatottságot. Ízekre boncolta a mai bűnesetet. A közeli helységben lakó, rendszeresen a környéken bicikliző 10 éves lány ideális prédának kínálkozott a leskelődő hajlamú pszichopata számára. Ölési szándékához kétség sem férhet, hiszen gyilkos vehemenciával csapott le. A zsebkendőbe rejtett sünzanót levélként lévő vércsepp szinte bizonyosan a szurdok mélye felé menekülő, a bokorba kapaszkodó aberáltól származik, és segít nevet adni neki, és az ekként hangzik majd Avir Pónál. Ijesztő, hogy valóban a döglött halcszemű fickó a kétet feltaraboló gyilkos. Az sem hallelujás, hogy ő már oly régen sejtíti bűnösségét. Pónel dühében jött ide, amiért ő megzavart a lányhentesező fölöttébb kultivált elfoglaltságában. Te kerülsz sorra! Ám a idesom bolygott, miért nem rontott neki? Nos, a szurdokba ereszkedtében alig, hanem jogkézzel marta el a növényvilág legdurvább szülöttét, az állig feltüskézett, sündzanót bokrocskát. És ha jól megragadta, és közben még csúszott is lefelé, akkor 12 milliárd vastag tűdöfte át marcangolta szét az okosabbik kezét. És még az is meg lehet, hogy zuhantában két kézzel kapott a bokorért. Ez időtájtált szörnyű fájdalmat érez, nem tud fogni, viszont roppant dühös, továbbá ölésvágya kielégítetlenül maradt. Idesen fordál alkonyulatkor, árad belőle a negatívum, megőrjétével az ilyenféle áramlásra fogékony lovat. Viszont akkor sem támad, amikor lelepleződik. Használta a jobb kezét? Milyen öltözékben volt? Drap, zöld és barna amőbáktól tarkálló, régen mosott zubbony, nadrágot viselt, lábán mocskos edzőcipő szürkén lett. A kavát ujja a karjánál hosszabb lévén a készfejére lógott. Igen, igen. Grácia erősen leújt a szemét. Előhívta a forgatagos tempóban lezajlott események filmjét, és a kellő ponton kimerevítette a képet. A vér mindkét keze fáradt szürke vászon zsebkendővel volt átkötve. Ezt a hanyagul lelógó kabátúj majdnem tökéletesen takarta. Tehát ezért nem rontott neki. Akkor viszont miért jött? Miért? Terepszemlézett netán? Milyen szándékkal? Felkelt a mén mellől, a folyosóra súrant. Nem kapcsolta fel a világítást. Emlékezetből az ajtóhoz sietett, mire odaért, már látott, szeme alkalmazkodott a kihíváshoz. Kinyitotta a bejárat melletti fali szekrényt, körbe tapogatta, szemügyre vette a végtelenül hosszúnak érzett vastag tűzoltó tömlőt, és megkönnyebbült sóhajjal visszacsukta az ajtót. Ez megvan és sértetlen. A folyosón elhelyezett oltópalackokat is végigjárta, azokat is rendben találta. Hallotta, hogy az egyik ló használja az önitatót. Ez szerint a víz is oké. Valami mégsem oké, alap nélkül alig ha bobszánozik a hátán a hideg, pedig csak néhány órája tiltotta el onnan. Nyugi, Grácia, reggel idehívott Kláviót, és még vagy 5 nagyvállú, pörölj öklű ifjat. Feltelefonálod az indián főnök Jackpotot. Neki, és csak is neki, odaadod a papír zsebkendőben őrzött bűnjelet, elmeséled minden gyanúdat, és ha kell, segítesz megtalálni a vért, akkor is, ha az a marsra bújdosott. Még egyszer nyugi, Pónál most nem harcképes. Farizmaiban vasvilla forgolódott, ez a járásban gátolja, a sünzanót markolgatás pedig a fogást, folytogatás nehezíti meg számára. Nem kell tőle rettegni, most ő barátkozhat a félelemmel. Mindazonáltal a lányjal jól járt a paranója, mert ő bizony hallgatott a fülébe sugdosott rémszavakra. Teljes sötétségben a lovásszobába ment, keresett egy csavarhúzót. A hátsó ajtón át a tornácra lopózott, és meglazította az alsó és felső félajtók külső tolózárainak csillagcsavarjait. A szúrásra is alkalmas szerszámtól már meg sem vált, besülyeztette azt nadrágja oldalsebébe. Nem feküdt vissza. Ivott néhány kort epekeserűt, majd még néhányat, az ablakhoz ült, a külvilágot fürkészte enyhén vizionát. E fölötti felháborodásában már-már megragadta saját vállát, hogy megrázogassa azt, és közben a tulajdon arcába üvölcse. Hülye vagy? A fazon kripli, a sebeit nyaldossa a kunyhójában. Nem győzte meg magát. Próbált Glendorra gondolni. Mi van akkor, ha mindez azért történik, hogy mi hamarabb találkozhassanak, ha Pónelnek ezért végeznie kell vele?
Pón elvégezzen magával, őt kerülje messzire. Glendon itt van valahol, ezen a planétán, és egyszer csak előkerül. Próbált szerelmes, libidós, érzelmes gondolatokba merülni. Sikertelenül. Hajnalatkor megetette majd a karámba engedte a lovakat, miközben kibejárt velük, átfutott az agyán, hogyha valaki netán szeretne észrevétlenül az épületbe súrranni, most megtehetné a háta mögött. Elhessentette a gondolatot. Miután a paripák szétszélettek a legelőn, visszatért az istállóba. Szénát tett a boxában hagyott kelta elé. A ragyogó szemű ló füléhez hajolva suttogta, hogy elintéz néhány telefonhívást, bekap pár korty májzsugorítót, és amint Klávió ideér, már indulnak is. Ugyanis egyszerűen nem bír egy helyben maradni. Szólni akar Sheriffnek, Lachapelle-nek, Aszmán szavára is vágyik, és Szuzát is látni akarja, mivel a leányzó tegnap igencsak kikattant az erőszak láttán. Ha Szuza visszaesik a megrontóval történt találkozás utáni állapotába, Pónál is megismerkedik a Pepita mágiával, arra féreg írtót vehet. Beült a félhomályos lovász szobába, megragadta a telefont. Fejét ólomsúlyúnak érezte a fáradtságtól, amikor feltette lábát a heverőre, attól tartott, rögtön elterül és mély kómába zuhan. Jackpot rekettes, mély hangja hallatán azonban megéberedett. Elmondta a férfinak, miért pont őt keresi, és Mandinerből visszaverte az erőtlen érvet, miszerint navarra nyomozó az ügyben illetékes szakember. Egyetlen részletet sem hallgatott el a zsaru elől, ezért az felcsigázottan kilátásba helyezte, hogy egy órán belül megérkezik csapatával. Grácia megkönnyebbült fohászt hallatott. Felcsörgette Kláviót, és bár az arról motyogott, hogy éjszaka van, a nap még csak nem is eszmélkedik, ő ráförmett, hogy üstölés gyűjtsön maga köré néhány fickós legényt, és rohanvást jöjjenek. A fickós jelző varázsigeként hatott. Klávió magához tért, és azt ígérte, tüstént megszervezi a kommandót, és 40 perc múlva ott lesznek. A lány ravaszul kilátásba helyezte, hogy kapnak reggelit. A menetidő 30 percre rövidült. Ezután a fürdőszobába ment. Magára zárta az ajtót, mert valamikor látta a pszichót. Zuhanyozás közben megfeledkezett férszeiről. Rövidesen férfi hadak érkeznek, ő tehát már is visszaváltoztat kemény macsóból törékeny nővé, már amennyire a törékenységet megengedi idomzatos alkata. A nővé lényegülés nem esett nehezére, ehhez csupán fel kellett idézni a reggeleket, melyeken Glentonnan állt a tustrózsa alatt, hajukra testükre csorduló víz langyosát, egymás csókoló, harapó faldosó szájuk forróságát, a csempélyes számasztott hátán végig sistergő villámszikrákat, az édesezést. A közös reggeliket, Glenton hangját, illatát. Illat? Grácia elzárta a vizet, kilökte a kabin ajtót. Szimatolt, fülelt. Nyírkos testére rángatta föl a ruhát. Marokra fogta az oldal zsebbe sülyeztett csavarhúzót, elfordította a kulcsot és feltépte a fürdőszoba ajtót, hogy lássa, miért dobok kelte a boxában, és honnan jön a füstszag. Amint a folyosóra lépett, jobb felől árnyék vált el a faltól és nekirontott. Mivel számított hasonlóra, és egy hirtelen adrenalin lövet amúgy is megtátosította, kifordult a vastagon bepóját kezek szorításából. Fonákból nyakon szúrta Avért a csavarhúzóval. Oly mélyre döfött, hogy a szerszámot visszahúzni sem tudta, így az a fickó torkában maradt. Pónel felnyögött, felé kapdosott, majd inkább a torkába döfött csavarhúzóra fonta volna az ujjait. Csak hogy ormótlanná bepójált kézzel, csupán durva mozdulatokra volt képes, végtére e véget érkezett, ezért nem bírtam megragadni a nyakába vágott kínokozót. Bugyborékoló, állati üvöltéssel a lányra betődött. Grácia futásnak eredt. Mindössze 4 lépés előnyt szerzett. Ez elég is volt ahhoz, hogy megragadjon egy vasvillát, szembefordult üldözőjével. Pónel rohantában, levegőbe lendített lábbal dermedt szoborrá. Hörgött, nehéz légzett, arca szederjesedett, mégis úgy rémlett, túléli a nyakon szúrást. Páncélszekrény méretű teste nem takarta ki a folyosó elejé boxokban az alomszalmát zabáló tűzfényét. A gyorsan tovább terjedő, szürke füstködött. Avir szörcsögő hangokat adott ki, arca súffintorba torzult. Hirtelen sarkon fordult, furcsa, merev mozgással az ajtóhoz nyargalt. Grácia megvárta, míg odaér. Amikor a férfi alakját már-már befötte a füst, elröpítette a vasvillát. Az épület elejét záró tolóajtó hangos döndüléssel nekilódult a síneken. Mielőtt azonban teljesen elsötétítette volna a homályos folyosót, a villa célba robbant.
Póner égtelen üvöltést hallatott, a helyére zúduló ajtó kiütötte melléből a trágyázót. A bejárat bezárult. A vasvilla a folyosópadlóra zuhant, Grácia körülnézett, úgy rémlett, Avira tolóajtó bezárásával bevégezte művét. Immár az összes ajtó csukva van, fullasztó, vastag, gyilkos füst gomolygott az épületben. A lány lekapta a falról az oltókészüléket, egyiket a másik után, habba folytotta a boxokban viáncoló lágokat. Mire végzett, fuldokolva köhécselt. Kelt a nyerítve, dübörögve forgolódott rekeszében. Kimegyünk, ígérte neki Grácia. A tolóajtó mögül füst szivárgott befelé. Az oldalajtónál és hátul is ugyanez volt a helyzet. Pónel mindenütt bálákkal torlaszolt el a menekülési útvonalakat. A száraz füvek, gabonaszárak víglángolással égtek. A folyosót belepő füst sűrűsödött. Grácia kivezette Keltát a helyéről. Ellépdelt vele az első ajtóig, ott felült rá szőrén, kantár nélkül. A mély nyakára hajolt, végig simított rajta. Figyelj, csodaló! Nekifutásból rohanunk a tornácra nyíló felső ajtónak. Éjjel meglazítottam a tolóreteszt, így az engedni fog. Ne aggódj, a fél ajtó teteje feltárul, kiutunk, nyugodt lehetsz. Hosszan ugorj, át kell lendülnünk a kint lángoló bálatorlasz fölött. Amint földet érsz, már is fordulj jobbra, eltépünk az erdő felé. Ne félj, nem esett bajunk, az istáló dzsinnek vigyáznak ránk, tudod? Felemelkedett, végig simította hörögve, prüszkölve lélegző kelt a hátán. Nekilódultak. Mire végig nyargaltak a hosszú folyosón, amin felszálló sebességre gyorsult. Midőn eltávolodott a földtől és célba vette a rájuk zárt sötétlő ajtót, Grácia a nyakára sémult. Hatalmas recsenés hallatszott. Az ajtótáblák kivágódtak előttük, arcukba fény zúdult. Forró tűzfal magasodott eléjük. Kelta átlendült fölötte, suhantában ledöntött néhány lobogó bálát. Sörénye farka lángra kapott, Grácia nadrágja meggyulladt. Földet éréskor a ló nem kanyarodott jobbra, ismét a levegőbe lendült. Nyújtott testen rugaszkodott el a tornác padlójától, az egykori vízikerék gyámja fölött a mélyben kéklő tó fölé lendült. A paripanyakán hasaló lány elsuhantában látta a vérző melkassal támolygó Avirt. A férfi nyakából kiálló csavarhúzót, az arcát eltorzító döbbenetet, a hirtelen fejfordulatot, amellyel rájuk bámult. Tovaszágultában még azt is észlelte, hogy a pszichófickó vicsorítva utánuk kap pingpong ütővé pólyázott kezével, mint ha azt képzelné, feltartóztathatja őket. Amint ereszkedni kezdtek, Grácia lecsúszott a mén mellé. Külön-külön csapódtak a víztükörbe. A testüket zaváló lángok felsziszentek és ellobbantak. Kelta elmerült. A fekete mén ellenállás küzdelem nélkül süllyedt a vízbe. Fénylő szeme a vele együtt süppedő lányra nézett. Pörzsölt sörénye, üstök szőrzete szétterülten lebegett a feje körül. Grácia átölelte és magához szorította a mozdulatlan ló fejét. Már tüdejében volt még levegő tartalék, úgy érezte, menten megfullad. Kelta körül gyöngyözött a víz. Kicsiny, gömbölyded, igaz gyönt színű buborékok szádostak és kavarogtak, mindegyre sűrűbben, hogy eltakarják, elnyeljék izmos fekete alakját. A lánya két tenyere között tartotta a mén arcorri részét. Bámulta a sűrűn egymásra sémuló, keserű csokoládé színű szőrszálak közül előbukkanó levegőgömböket, és ekkor már fulladozott. Szemes sarkából észlelte, hogy kevéssel mögötte az utánuk vetődött, netán az istáló dzsinnek vagy másféle mágia közreműködésével belökött, Avir merül alá. Úgy tetszett, Pónel eddélig nem tanult megúszni, most meg már késő volt. Vágódeszka formájú kezével hadonászva, kapálózva süllyedt a fenék felé. Arckifejezése őszinte döbbenetet tükrözött. A nyakából kimeredő csavarhúzó mellől vér és légbuborékok gyöngyöztek felfelé. Ekkor valami megváltozott a lány tenyere ujjai alatt. Sima, mesztelen bőrt érintett. Nem látott keresztül az élénken pesgő, habzó léggömbtengeren, végig simította az álcsontot, a fülkagylókat, új vegyével kitapította az ajkakat, az orrot, a szemöldök vonalát. Két kéz ragadta meg a derekát. Sokkal sebesebben, mint ahogy elsüllyedtek, emelkedni kezdtek.
A buborékok lemaradoztak a mélyben. Grácia tágra nyílt szemmel bámulta a vele szemközt körvonalazódó férfi arcot. Glendont. Tűz, levegő, víz. Ugyehogy? Felsőfok, mesterfok, varázsfok. Megbrics kigombolt nyakú világos inget, sötét szürke selyemöltönyt viselt. Arca, alakja körül szádosott még néhány kitartó, igaz gyöngyszínű légbuborék. Kirobbantak a vízből. Továbbra is szorították, nem eresztették egymást, amíg levegőért kapkodtak. S amint tüdejük lecsillapult, még mindig fulladoztak, mert szívük veszettől félre kalapált. Azután összeölelkeztek, örömhangokat hallattak. A lány sírva fakadt, s a férfi lecsókolta a szempillájáról a könycseppeket. Partra úsztak, nem fújhatták ki magukat. A kérdés özönt is visszatartották. Az épületre meredtek. Az ajtók, ablakkeretek lángoltak, a lobogó bálákból szanaszét hurcolta a szikrákat a szél. Grácia az istállóba rohant, feltépte a fali szekrény ajtaját, leakasztotta az oltó csőtekercset. Amint a csővég a földön koppant, Glendon felkapta azt, s a kinti tűzcsaphoz vonszolta, gyakorlott mozdulattal a helyére csavarta. Egyszerre csak rengetegen érkeztek köréjük. Valaki elvette tőlük az óriás kígyóvá kövérült vizet okádó csövet, és a tűznek rontott vele. Más valaki mámorodottan megölelgette őket, nem törődvén a hajukról, ruhájukból ömlő vízzel, és megint mások kiragadták őket a korábbi karokból, és tovább folytatták az ölelgetést, hátsimogatást, újongást. Midőn Grácia tisztuló fejjel felnézett, éppen jackpot volt soron az örvendezésben. A tornácon álltak. A zsaru megkérdezte. Pónel, hová lett? A lány lefordított hüvelykújjal a vízre mutatott, és akkor mindketten, és a köréjük gyűlt többiek is észrevették a nádasból előtutajozó tetemet. A fér hanyat fekve szétvetett karokkal siklott a hullámfodros vízen, torkából csavarhúzó mered ki, melkasát szúrt sebek pöttyözték. Pingpongötővé balzsamozott kezein összeégett, bekormozott gészpólya feketén lett. Tágra nyílt homályos szeméből, dermet arcvonásairól mélységes csodálkozás áradt. Jackpot összeborzongott, tisztelettudóan kezet csókolt a lánynak. Éppen valami odaillő mondaton tört a fejét, amikor felfigyelt Glendorra, ki csak az imént vont magához, miként mindenki más. – Hát maga, ön, rosszul emlékszem, hebegte. Segélykérőn körülnézett, válvonogató, tanástalan, félszegen mosolygó emberek meredtek vissza rá. – Hol járt? – habogott tovább. – Úgy tudom, ön nincs eltűnve. – Halott sem vagyok, szólt meg Bridge. Akkor és később is, ha arról faggatták, mi történt vele, hol volt, merre járt, őszintén meggyónta az igazat. Nem emlékszem, mondta. Memóriája ott torpant meg, midőn a többszörösen sziklafalnak ütközött felborult kocsi az angyalöböl fölé emelkedett. Ő az összelöttyedő légzsák lebenyei között azért fohászkodott, hogy eleven maradjon valahogy, hiszen az oly ostobán ügye fogyott volna, ha életvesztéses módon próbálná megúszni a készfogót a lányjal, akit mint alálig szeret. Ezen óhaját filmszakadás követte. A tudatát kitöltő sűrű ködből, áthatolhatatlan havazásból, az istálló mögötti tóban lebegve tért magához, azt az öltönyét áztatván, amelyben az elhurcolást elszenvedte. Míg nem tudatták vele, nem is sejtette, mennyi idő telt el ezen közben. Utóbb az ügyét szenzációként kezelő zsurnaliszták keresztkérdéseire sem bírt feltáróban, bölcsebben felelni. Amikor az egyik herold közölte, hogy szívós felderítő munkával ki fogja deríteni, miként jutott ki az öbölből, ki segítette, gondozta őt az amnézia hosszú hónapjai során, Megbridge nyomban áldását adta a kutatásra, mondván, ő is szer fölött kíváncsi a történetre. Grácia verziójáról mélyen hallgatott. Csupán egymás között találgatták, miféle csodát tett velük az ezüst egér és a szerelmük ereje. A férfi bevallotta, nem szívesen dobolnák ki a piasztéren, és nyomtatásban sem szeretné viszont látni, ám szer fölött tetszik neki az a verzió, hogy esetleg netántán a lány által olyannyira rajongott frízmén képében töltötte az átmeneti időt, amíg a hold és a csillagok állása, valamint a szerelemisten hangulata is kedvezett a visszahozó mágiázásnak. Grácia a rendbetett, frissen kifestett és tiszta alomszalmától illatozó istállóban nevén szólította a varázslásra gyanúba fogott, királyi fenségként tisztelt pocikot. Az ezüstegér nem állt elő. Végtére egálban vagyunk, sóhajtotta és vállat hont.
Egyáltalán nem értette az embereket. Miért értetlenkednek nyilvánvaló dolgokon? Egy pillanatra megmutatta magát, majd platina hangú kuncogással tobazizegett a szalmában. Kevéssel később egy tündögletes nyári napon felnyásoló putnám elragadta a parókiáról a gömbölydett Pityke atyát, és a lovagvárhoz nyargalt vele. Habár hősítette a túlterhelt hátast, a legkevésbé sem örvendeztette meg. A paprabló bevágtázott a folyondárindás sárkányos, griffes mintázattal ékesített vaskapun, és átadta túszát a megbízónak. Kisvártatva az eskető atya, némi látszatvonakodással áldását adta az Abigail-kori és Arnold Herald öltözetében lóháton fészkelődő, izgatott jegyes párfrigyére. Az angyalhajó címerállatára megszólalásig hasonlító, hatalmasan izmos testű, hosszú sörényű, dúsbokaszőrű, forró csokoládés színű nyergesek, a Mulin házas pár nászajándékai, meg sem moccantak a szertartás alatt. A múlt felett hangos és még meg is könnyezett igenek elkiáltása után a meghívottak milliónyi rózsaszirmot szórtak a részegültnek tetsző ifjú párra, azt kívánván annyi utóduk szülessen, ahány szirom a fejükre hullott, majd körbeülték az ős öreg tiszafabástyák, cédrusok és életfák alatt felállított, vége hossza nincs asztalsort. A hetet hét országra szóló vigasságon jelen volt a lovagvár gondnoka, a Halloween teljes törzs közönsége, valamint az ismét vidám és sokat tudó Szúza, ki nász ajándékul szélhajót hozott. Ott volt Brahms, Mulin és neje, Klávió és a többi béres a birtokról. Továbbá velük mulatott LaChapelle, Zsandárciki Mackó, Elmer, kihalt meg ma és sokan mások. A felnyásoló jelmezében feszítő Adonis a hitelesebb szerepjátszás érdekében újfent a maszkabáli praktikához folyamodott, és a kék és piros drazsékban ezúttal sem csalódott. Következőleg roppant férfias benyomást tett a partneréül hívott hölgyre. Virginia elragadtatottan bámulta a doktort, és azt sem látott közömbösnek iránta. Így aztán éjfélre úgy festett, Szuza apjának igaza lesz a jövendőléssel. Ha valaki nem hiszi, járjon utána.